a beszélő kutya, a YouTube sztárja, az internet túra. A kutyák már félnek, az emberek rettegnek, a birodalmam már körbejelöltem. A menhelyen kegyetlen az élet, én pedig a trónon ülve eszembe jutott egy régi jó szöveg. De most térjünk vissza, úgyis mindjárt elmesélem. De előbb még nézzük meg a jó soromat, yeah. Egész nap alhatok a macska seggét, és megharapom a hatalma, amit már végtelen. Húszú az állatok éve. Hey, ott a csik élet, az csuda jó jel. Lola és a kutya élet, valamiből meg kell keresnem a kenyerem. De kutyának lenni jobb, mint embernek. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Kérek kaját, cukin nézek rád, nagy szemmel, hogy megsajnálj. A hasam az hát feneketlen, a máj meg a rizs tele van vele. Ha futok a kertben, a lapát fülem lobog, annyi rizs tehetek, amennyit akarok. A sétálás, na az a jó világ. Ha meglátom a nyakkörvet, már szaladok eléd, hogy létszi, menjünk el innen, yeah. De már ennyi skatot, nehéz volt a napom, úgyhogy megyek aludni jó nagyot. De mielőtt még aludni mennék, eszembe jutott egy régi jó motto. Várjatok, még mert elszavalom, hogy hey, ott a csik élet. Ez a kutya élet. Most már tudjátok az életem, yeah. Lola vagyok, a beszélő kutya, a YouTube sztárja, az internet túra. A kutyák már félnek, az emberek rettegnek, a birodalmam már körbejelöltem. A menhelyen kegyetlen az élet, én pedig a trónon ülve eszembe jutott egy régi jó szöveg. De most térjünk vissza, úgyis mindjárt elmesélem. De előbb még nézzük meg a jó soromat, yeah. Egész nap alhatok a macska seggét, és megharapom a hatalma, amit már végtelen. Húszú az állatok éve. Hey, ott a csik élet, az csuda jó jel. Lola és a kutya élet, valamiből meg kell keresnem a kenyerem. De kutyának lenni jobb, mint embernek. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Kérek kaját, cukin nézek rád, nagy szemmel, hogy megsajnálj. A hasam az hát feneketlen, a máj meg a rizs tele van vele. Ha futok a kertben, a lapát fülem lobog, annyi rizs tehetek, amennyit akarok. A sétálás, na az a jó világ. Ha meglátom a nyakkörvet, már szaladok eléd, hogy létszi, menjünk el innen, yeah. De már ennyi skatot, nehéz volt a napom, úgyhogy megyek aludni jó nagyot. De mielőtt még aludni mennék, eszembe jutott egy régi jó motto. Várjatok, még mert elszavalom, hogy hey, ott a csik élet. Ez a kutya élet. Most már tudjátok az életem, yeah. A beszélő kutya, a YouTube sztárja, az internet túra. A kutyák már félnek, az emberek rettegnek, a birodalmam már körbejelöltem. A menhelyen kegyetlen az élet, én pedig a trónon ülve eszembe jutott egy régi jó szöveg. De most térjünk vissza, úgyis mindjárt elmesélem. De előbb még nézzük meg a jó sor.
Egész nap alhatok a macska seggét, és megharapom a hatalma, amit már végtelen. Húszú az állatok éve. Hey, hol tacsik élet, az csuda jó jel. Lola és a kutya élet, valamiből meg kell keresnem a kenyerem. De kutyának lenni jobb, mint embernek. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Kérek kaját, cukin nézek rád nagy szemmel, hogy megsajnálj. A hasam az hát feneketlen, a máj meg a rizs tele van vele. Ha futok a kertben, a lapát fülem lobog. Annyi rizs tehetek, amennyit akarok. A sétálás, na az a jó világ. Ha meglátom a nyakkörvet, már szaladok eléd, hogy létszi, menjünk el innen, De már ennyi skatot, nehéz volt a napom, úgyhogy megyek aludni jó nagyot. De mielőtt még aludni mennék, eszembe jutott egy régi jó motto. Várjatok, még mert elszavalom, hogy hey, ott tacsik élet. Ez a kutya élet. Most már tudjátok az életem. Lola vagyok, a beszélő kutya, a YouTube sztárja, az internet túra. A kutyák már félnek, az emberek rettegnek. A birodalmam már körbejelöltem. A menhelyen kegyetlen az élet, én pedig a trónon ülve eszembe jutott egy régi jó szöveg. De most térjünk vissza, úgyis mindjárt elmesélem. De előbb még nézzük meg a jó soromat. Egész nap alhatok a macska seggét, és megharapom a hatalma, amit már végtelen. Húszú az állatok éve. Hey, hol tacsik élet, az csuda jó jel. Lola és a kutya élet, valamiből meg kell keresnem a kenyerem. De kutyának lenni jobb, mint embernek. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Kérek kaját, cukin nézek rád nagy szemmel, hogy megsajnálj. A hasam az hát feneketlen, a máj meg a rizs tele van vele. Ha futok a kertben, a lapát fülem lobog. Annyi rizs tehetek, amennyit akarok. A sétálás, na az a jó világ. Ha meglátom a nyakkörvet, már szaladok eléd, hogy létszi, menjünk el innen, De már ennyi skatot, nehéz volt a napom, úgyhogy megyek aludni jó nagyot. De mielőtt még aludni mennék, eszembe jutott egy régi jó motto. Várjatok, még mert elszavalom, hogy hey, ott tacsik élet. Ez a kutya élet. Most már tudjátok az életem. Lola vagyok, a beszélő kutya, a YouTube sztárja, az internet túra. A kutyák már félnek, az emberek rettegnek. A birodalmam már körbejelöltem. A menhelyen kegyetlen az élet, én pedig a trónon ülve eszembe jutott egy régi jó szöveg. De most térjünk vissza, úgyis mindjárt elmesélem. De előbb még nézzük meg a jó soromat. Egész nap alhatok a macska seggét, és megharapom a hatalma, amit már végtelen. Húszú az állatok éve. Hey, hol tacsik élet, az csuda jó jel. Lola és a kutya élet, valamiből meg kell keresnem a kenyerem. De kutyának lenni jobb, mint embernek.
egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Kérek kaját, cukin nézek rád, nagy szemmel, hogy megsajnálj. Yeah, yeah, yeah. A hasam az hát feneketlen, a máj meg a rizs tele van vele. Ha futok a kertben, a lapát fülem lobog, annyi rizs tehetek, amennyit akarok. A sétálás, na az a jó világ. Ha meglátom a nyakkörvet, már szaladok eléd, hogy létszi, menjünk el innen, yeah. De mára ennyi skatot, nehéz volt a napom, úgyhogy megyek aludni jó nagyot. De mielőtt még aludni mennék, eszembe jutott egy régi jó motto. Várjatok, még mert elszavalom, hogy hey, jó a tacsik élet, hey, jó, ez a kutya élet, most már tudjátok az életem, yeah. A beszélő kutya, a YouTube sztárja, az internet túra. A kutyák már félnek, az emberek rettegnek, a birodalmam már körbejelöltem. A menhelyen kegyetlen az élet, én pedig a trónon ülve eszembe jutott egy régi jó szöveg. De most térjünk vissza, úgyis mindjárt elmesélem. De előbb még nézzük meg a jó soromat, yeah. Egész nap alhatok a macska seggét, és megharapom a hatalma, amit már végtelen. Húszú az állatok éve. Hey, jó a tacsik élet, az csuda jó jel. Lola és a kutya élet, valamiből meg kell keresnem a kenyerem. De kutyának lenni jobb, mint embernek. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Kérek kaját, cukin nézek rád, nagy szemmel, hogy megsajnálj. Yeah, yeah, yeah. A hasam az hát feneketlen, a máj meg a rizs tele van vele. Ha futok a kertben, a lapát fülem lobog, annyi rizs tehetek, amennyit akarok. A sétálás, na az a jó világ. Ha meglátom a nyakkörvet, már szaladok eléd, hogy létszi, menjünk el innen, yeah. De mára ennyi skatot, nehéz volt a napom, úgyhogy megyek aludni jó nagyot. De mielőtt még aludni mennék, eszembe jutott egy régi jó motto. Várjatok, még mert elszavalom, hogy hey, jó a tacsik élet, jó, ez a kutya élet, most már tudjátok az életem, yeah. A beszélő kutya, a YouTube sztárja, az internet túra. A kutyák már félnek, az emberek rettegnek, a birodalmam már körbejelöltem. A menhelyen kegyetlen az élet, én pedig a trónon ülve eszembe jutott egy régi jó szöveg. De most térjünk vissza, úgyis mindjárt elmesélem. De előbb még nézzük meg a jó soromat, yeah. Egész nap alhatok a macska seggét, és megharapom a hatalma, amit már végtelen. Húszú az állatok éve. Hey, jó a tacsik élet, az csuda jó jel. Lola és a kutya élet, valamiből meg kell keresnem a kenyerem. De kutyának lenni jobb, mint embernek. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Kérek kaját, cukin nézek rád, nagy szemmel, hogy megsajnálj. Yeah, yeah, yeah. A hasam az hát feneketlen, a máj meg a rizs tele van vele. Ha futok a kertben, a lapát fülem lobog, annyi rizs tehetek, amennyit akarok. A sétálás, na az a jó világ. Ha meglátom a nyakkörvet, már szaladok
léci, menjünk el innen, yeah. De mára ennyi skatot, nehéz volt a napom, úgyhogy megyek aludni jó nagyot. De mielőtt még aludni mennék, eszembe jutott egy régi jó motto. Várjatok, még mert elszavalom, hogy jó tacsik élet, ez a kutya élet, most már tudjátok az életem, yeah. A beszélő kutya, a YouTube sztárja, az internet túra. A kutyák már félnek, az emberek rettegnek, a birodalmam már körbejelöltem. A menhelyen kegyetlen az élet, én pedig a trónon ülve eszembe jutott egy régi jó szöveg. De most térjünk vissza, úgyis mindjárt elmesélem. De előbb még nézzük meg a jó soromat, yeah. Egész nap alhatok a macska seggét, és megharapom a hatalma, amit már végtelen. Húszú az állatok éve. Jó tacsik élet, az csuda jó jel. Lola és a kutya élet, valamiből meg kell keresnem a kenyerem. De kutyának lenni jobb, mint embernek. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Kérek kaját, cukin nézek rád nagy szemmel, hogy megsajnálj, yeah, yeah, yeah. A hasam az hát feneketlen, a máj meg a rizs tele van vele. Ha futok a kertben, a lapát fülem lobog. Annyi rizs tehetek, amennyit akarok. A sétálás, na az a jó világ. Ha meglátom a nyakkörvet, már szaladok eléd, hogy léci, menjünk el innen, yeah. De mára ennyi skatot, nehéz volt a napom, úgyhogy megyek aludni jó nagyot. De mielőtt még aludni mennék, eszembe jutott egy régi jó motto. Várjatok, még mert elszavalom, hogy jó tacsik élet, ez a kutya élet, most már tudjátok az életem, yeah. A beszélő kutya, a YouTube sztárja, az internet túra. A kutyák már félnek, az emberek rettegnek, a birodalmam már körbejelöltem. A menhelyen kegyetlen az élet, én pedig a trónon ülve eszembe jutott egy régi jó szöveg. De most térjünk vissza, úgyis mindjárt elmesélem. De előbb még nézzük meg a jó soromat, yeah. Egész nap alhatok a macska seggét, és megharapom a hatalma, amit már végtelen. Húszú az állatok éve. Jó tacsik élet, az csuda jó jel. Lola és a kutya élet, valamiből meg kell keresnem a kenyerem. De kutyának lenni jobb, mint embernek. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Kérek kaját, cukin nézek rád nagy szemmel, hogy megsajnálj, yeah, yeah, yeah. A hasam az hát feneketlen, a máj meg a rizs tele van vele. Ha futok a kertben, a lapát fülem lobog. Annyi rizs tehetek, amennyit akarok. A sétálás, na az a jó világ. Ha meglátom a nyakkörvet, már szaladok eléd, hogy léci, menjünk el innen, yeah. De mára ennyi skatot, nehéz volt a napom, úgyhogy megyek aludni jó nagyot. De mielőtt még aludni mennék, eszembe jutott egy régi jó motto. Várjatok, még mert elszavalom, hogy jó tacsik élet, ez a kutya élet, most már tudjátok
beszélő kutya, a YouTube sztárja, az internet túra. A kutyák már félnek, az emberek rettegnek, a birodalmam már körbejelöltem. A menhelyen kegyetlen az élet, én pedig a drónon ülve eszembe jutott egy régi jó szöveg. De most térjünk vissza, úgyis mindjárt elmesélem. De előbb még nézzük meg a jó soromat, yeah. Egész nap hallhatok a macska seggét, és megharapom a hatalma, amit már végtelen. Húszú az állatok éve. Hey, ott a csik élet, az csuda jó jel. Lola és a kutya élet, valamiből meg kell keresnem a kenyerem. De kutyának lenni jobb, mint embernek. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Kérek kaját, cukin nézek rád, nagy szemmel, hogy megsajnálj. A hasam az hát feneketlen, a máj meg a rizs tele van vele. Ha futok a kertben, a lapát fülem lobog, annyi rizs tehetek, amennyit akarok. A sétálás, na az a jó világ. Ha meglátom a nyakkörvet, már szaladok eléd, hogy léci, menjünk el innen, yeah. De mára ennyi skatot, nehéz volt a napom, úgyhogy megyek aludni jó nagyot. De mielőtt még aludni mennék, eszembe jutott egy régi jó motto. Várjatok, még mert elszavalom, hogy hey, ott a csik élet. Ez a kutya élet. Most már tudjátok az életem, yeah. Lola vagyok, a beszélő kutya, a YouTube sztárja, az internet túra. A kutyák már félnek, az emberek rettegnek, a birodalmam már körbejelöltem. A menhelyen kegyetlen az élet, én pedig a drónon ülve eszembe jutott egy régi jó szöveg. De most térjünk vissza, úgyis mindjárt elmesélem. De előbb még nézzük meg a jó soromat, yeah. Egész nap hallhatok a macska seggét, és megharapom a hatalma, amit már végtelen. Húszú az állatok éve. Hey, ott a csik élet, az csuda jó jel. Lola és a kutya élet, valamiből meg kell keresnem a kenyerem. De kutyának lenni jobb, mint embernek. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Kérek kaját, cukin nézek rád, nagy szemmel, hogy megsajnálj. A hasam az hát feneketlen, a máj meg a rizs tele van vele. Ha futok a kertben, a lapát fülem lobog, annyi rizs tehetek, amennyit akarok. A sétálás, na az a jó világ. Ha meglátom a nyakkörvet, már szaladok eléd, hogy léci, menjünk el innen, yeah. De mára ennyi skatot, nehéz volt a napom, úgyhogy megyek aludni jó nagyot. De mielőtt még aludni mennék, eszembe jutott egy régi jó motto. Várjatok, még mert elszavalom, hogy hey, ott a csik élet. Ez a kutya élet. Most már tudjátok az életem, yeah. Lola vagyok, a beszélő kutya, a YouTube sztárja, az internet túra. A kutyák már félnek, az emberek rettegnek, a birodalmam már körbejelöltem. A menhelyen kegyetlen az élet, én pedig a drónon ülve eszembe jutott egy régi jó szöveg. De most térjünk vissza, úgyis mindjárt elmesélem. De előbb még nézzük meg a jó soromat.
keresnem a kenyerem. De kutyának lenni jobb, mint embernek. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Kérek kaját, cukin nézek rád, nagy szemmel, hogy megsajnálj. A hasam az feneketlen, a máj meg a rizs tele van vele. Ha futok a kertben, a lapát fülem lobog. Annyi rizst tehetek, amennyit akarok. A sétálás, na az a jó világ. Ha meglátom a nyakkörvet, már szaladok eléd, hogy létszi, menjünk el innen, De már ennyi skatot, nehéz volt a napom, úgyhogy megyek aludni jó nagyot. De mielőtt még aludni mennék, eszembe jutott egy régi jó motto. Várjatok, még mert elszavalom, hogy ott a csik élet, ez a kutya élet, most már tudjátok az életem, a beszélő kutya, a YouTube sztárja, az internet túra. A kutyák már félnek, az emberek rettegnek, a birodalmam már körbejelöltem. A menhelyen kegyetlen az élet, én pedig a trónon ülve eszembe jutott egy régi jó szöveg. De most térjünk vissza, úgyis mindjárt elmesélem. De előbb még nézzük meg a jó soromat. Egész nap alhatok a macska seggét, és megharapom a hatalma, amit már végtelen. Húzó az állatok éve. Ott a csik élet, az csuda jó jel. Lola és a kutya élet, valamiből meg kell keresnem a kenyerem. De kutyának lenni jobb, mint embernek. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Egész nap ehetsz, és macskát kergetsz. Kérek kaját, cukin nézek rád, nagy szemmel, hogy megsajnálj. A hasam az feneketlen, a máj meg a rizs tele van vele. Ha futok a kertben, a lapát fülem lobog. Annyi rizst tehetek, amennyit akarok. A sétálás, na az a jó világ. Ha meglátom a nyakkörvet, már szaladok eléd, hogy létszi, menjünk el innen, De már ennyi skatot, nehéz volt a napom, úgyhogy megyek aludni jó nagyot. De mielőtt még aludni mennék, eszembe jutott egy régi jó motto. Várjatok, még mert elszavalom, hogy ott a csik élet, ez a kutya élet, most már tudjátok az életem,